and the eyes are observing the ground, seeking for a little thing. I'm a soldier, but I'm not paid for. I'm a press of a button. Gondoltam kezdésképp kiváló helyszín lenne a Bund, hiszen Shanghainak az urbanizációja nem egy egyszerű folyamat, ami egy természetes úton módon történt volna, hanem leginkább külső behatások miatt változott úgy, ahogy. Hiszen az ópiumháború követően kezdett el a város kinyílni, és az azt megelőző mindössze 2 négyzetkilométeres település az már egy 24 millió főt számláló várossá fejlődött. De hogy ez hogyan létesülhetett meg ilyen rövid idő alatt, ilyen intenzív módon, annak az eredménye, hogy a britek tulajdonképpen erőszakosan megnyitották a kínai tengereket, és egy szabadkereskedelmi központot hoztak létre, például itt Shanghaiban. Különböző elképzelésük volt ezeknek a településeknek arról, vagy területeknek arról, hogy milyen úton, módon kéne fejleszteni a várost. Így nagyon érdekes, hogy ezen területek különböző módon alakultak, az életük különböző módon változott. Hiszen volt ugye a francia koncesziós negyed, volt a brit-amerikai negyed, és volt a kínai. Sokan egyébként emiatt Shanghairól úgy gondolkodnak, hogy 3 különböző városrész volt régebben, és azáltal 3 különböző arculata van máig. Mint például a Bund, ahol most ülök, az egy nagyon ékes példája annak, hogy miképp lehet az egyik legfontosabb része Shanghainak olyan módon kialakítva, hogy egy pillanatig se érezze magát az ember Kínában, hiszen ezek az épületek, amik körbevesznek, hiába van minden épületen kínai zászló, ugyanakkor ezen épületek abszolút nyugati stílusban épültek. Shanghai arculatához egyébként egy magyar tervező, Hugyesz László tett hozzá majdhogy nem a legtöbbet, mint külföldi építész, és erről egy kicsit bővebben a Várostervezési Múzeumban fogok beszélni nektek, ami körülbelül egy olyan 4 óra sétára van, szóval most át is megyek oda. Hogy van például benne egy elég kis klasszmakett, ami az egész város lefedi. Ezen kívül van bent mindenféle fénykép, mindenféle felvétel, azzal kapcsolatban, hogy milyen is volt Shanghai régebben. A Shanghai Múzeum első emeletén található Hugyesz Lászlónak a mellszobra, valamint a róla készített kisfilm. Az 1930-as években Shanghai arculatának egyik meghatározó építésze a magyar Hugyesz László volt. Besztercebányán született 1893-ban, egyetemi tanulmányai Budapesti Műegyetemen végezte, majd építészeti oklevelével rögtön munkát kapott Ybl Miklós irodájában. 1916-ban az első világháború egy ütközetében lábsérülést szenvedett, amikor is az orosz hadsereg foglyul ejtette. Egy fogoly áttelepítés során 1918-ban a kínai határ közelében vakmerően leugrott a mozgóvonatról, és kalandos körülmények között sikeresen átjutott Kínába. A tudásának, valamint rátermettségének köszönhetően mindössze 3 nap alatt talált magának egy munkát az amerikai építész Roland A. Curry irodájában. Majd 1925-ben saját vállalatot alapított. A Hudec tervezőiroda Shanghaiban 65 épületet tervezett, kórházat, templomot, színházat, mozit, egyetemet, lakóházakat. A század első felének legmagasabb shanghai épülete szintén Hudec munkája. Az 1934-ben épült 83 méter magas, 22 emeletes parkhotel egész Kelet-Ázsia legmagasabb épülete volt a 2 világháború között.
Még mielőtt tovább mennénk, hiszen föltervezek menni az egyik magasabb épületbe, azelőtt lemegyünk az alaksorba, ami itt a múzeum mellett van, mert itt az 1930-as éveket próbálják visszaadni egy ilyen akkori korhű bútorokkal, berendezésekkel. Szóval nézzük meg ezt! Amikor itt vagyok, mindig ilyen hihetetlenül brutális a során. 看到别人在排都很奇怪，所以自己也想做一下。真的吗？他们不知道为什么，但是他们排队嘛。Úgy tűnt, egy minimálisan zokon vette az, hogy meglepődtem azon, hogy ezek az emberek azért állnak sorba, mert kíváncsiak arra, hogy mi van ott, és kíváncsiak, tehát nem tudják, hogy miért állnak sorba, viszont amiért sokan sorban állnak, ezért ők is sorban állnak. Úgy is mondjam, azért egy kicsit vicces. És nem akartam megbántani a másit, de azért egy kicsit vicces. Itt mögöttem nem más, mint a világ második legmagasabb épülete, a Burj Khalifa után. Megérkeztünk a 92. emeletre, ami tulajdonképpen a park helyet üzemeltet, és nem reklámból, egyszerűen néha szoktunk ide jönni. Tény és való, hogy nem hetente és nem is havonta, hanem inkább olyan fél évente, hiszen azért nem a legolcsóbb hely, ahol az ember el tud menni iszogatni a barátaival. De tény és való, hogy azért olyan óriási különbség sincs a között, hogy például a belvárosban iszol egy sört, vagy hiszen a belvárosban olyan 40-50 jön egy korsó sör, itt pedig 60. Szóval a mai nap során mindenképp fel akartam jönni, hiszen egyrészt nagyon kék volt ma az ég, bár innen fentről azért smogosnak tűnik, de alapvetően kék volt az ég annyira, vagy legalábbis arra, hogy csináljuk pár felvételeket. Tehát nézzük is meg a naplementét. Közben rendeltem egy ilyen koktélszerű dolgot, ami egy kicsit drágább, mint a sör, de ugyanakkor sörözni meg kicsit unalmas. Szóval egészségetekre! Kint is vagyunk, és igazat megvalva az a helyzet, hogy én egy kicsit kellemetlenül tudom érezni magam, vagy kellemetlenül szoktam érezni magam azokon a helyzetekben, amikor mondjuk fent ülök a 91. emeleten koktélozgatva, de amellett, hogy diák vagyok, és feltétlenül nem tehetném meg azt, hogy én folyton ide járjak, így van benne egy kis furcsa kontraszt, ami természetesen abból fakad, hogy mindenki, aki mellettem ül, a normális munkával rendelkezik, nem csak egy gyakornok. De menjünk le a Bundra, ha már túl vagyunk ezen a felhőkarcolón, ami azért valljuk be. Jó, annyira nem volt nagy szám, mint ahogyan azt én felvázoltam, de a Bund az jobb lesz, mert az olyan, mint otthon a Gödör. Vagy legalábbis le tudunk ülni sörözni.